jobbra. Jaj, de szép. Itt vagyunk, Ancsa vezet. Úgyhogy kicsit félünk, de csak odaérünk valahova egyszer. Ancsa, itt egy stop tábla lesz. Igen, azért lassítok. Hátulról mi a szitu? Várjál, videóval megnézem. És most? Jól lakják. Mehetek, biztos! Jaj! Itt a parlament. Itt dolgoznak a tolvajok. Na, milyen fasz a helyre hoztalak? Nagyon király vagy, Ancsa. Végre. Egy órás vezetés után. Kár, hogy szóltam, hogy én fizetem a benzint. Rosszabb vagy, mint egy taxis, hallod? Múltkor taxis bevitt minket az erdőbe. És Mari? Itt a Duna, a kék Duna. Most feketének tűnik. Csak már sötét van. Lánchíd. És most hogy jutunk fel a hídra? Valahol parkolj le, bazzán. Tényleg itt, nézd meg, hogy a parkoló. Itt egy csomó parkoló.